Hosszú éveken keresztül lett volna nehéz meggyőzni az erre járókat arról, hogy Budapesten a Fény utca, a Kisrókus utca és a Margit körút által határolt területen lesz hazánk egyik leginnovatívabb szabadidős parkja. A kreatív megoldások kivitelezéséig nem volt könnyű az út, mesélte a projektvezető építész Könözsi Szilvia séta közben. 5 évig én a tervezője voltam ennek a projektnek, ahogy megnyílt ez a park, én a látogatójává váltam. Tehát jó érzés nagyon. A GANSZ gyár területén állunk, illetve az Ipari Minisztériumnak Margit körúti tömbje állt még elég sok évtizeden keresztül, és fogta le a Margit körút zaját és smog terhelését, és a Margit körút gyakorlatilag levegőt nem kapott. Az volt az alapvető kiindulási pont, hogy ezek felszámolásával egy millenáris parkkal együtt létrejövő nagy parkterület, egy pihenő park jöjjön létre, ez volt a célunk. A környék közlekedését is újra gondolták. Az izgalmas megoldások között itt van például a Fény utca elrejtése, avagy lesülyeztése a park alá. Az szempont volt, hogy minél több irányból beengedjük a látogatókat a parkba, így olyan súlyvonalak jöttek létre, ahol a sétányokat, a főközlekedési irányokat meghatároztuk. Így nyitottunk ki például a Kitajbelpál utca irányába, a Kisrókus utca felől több bejáratot terveztünk, a Margit körút felől szintén több bejáraton keresztül közelíthető meg a park. Több szintben át tudunk sétálni a millenáris park területére úgy, hogy nem kell érintenünk közúti forgalmat. A Függőkerten, az első emeleten át tudunk sétálni a Fény utca fölött, a mögöttem látható domb területének a besétálásával pedig egy játszótéren keresztül a millenáris park területére jutunk, gyakorlatilag észrevétlenül. De milyen is legyen a játszótér, legyen köteles mászókákkal teli, amiben az illegő-billegő elemeken átjutva fejlődik a gyerekek egyensúlyérzéke, térbeli mozgás koordinációja is. A parkban egyedi tervezésű elemek is vannak, mint például ez a kétszemélyes napozóágy, de az utcabútorokat csak bemelegítésnek szántuk, hiszen itt van Közép-Európa legnagyobb függőkertje is, ami 4000 négyzetméterrel növeli a park területét. Design elem, zöld felületet növelő elem, ez a plusz 4000 négyzetméter. Színbeli kereszteződést tud adni a Fény utca fölött, átvezet a millenáris park területére, árnyékos, több fokkal jobb hőmérsékletű terület, mint a park egyéb területe. A függőkertben felfuttatott növények között találunk vadszőlőt és borostyánt is. A gyökérzóna az a növényládákban helyezkedik el, minden járószinten, ahogy itt láthatjuk, mellettünk is találhatóak ezek a növényládák. Növényháló keretekre fölfutatott futónövényeket találunk itt, több faj gazdagítja ezt a területet. Öntözőrendszer van, speciális vízkeverékkel öntözve. Úgyhogy a fenntartása az pedig nyilván igényel sok feladatot, mert nyírni kell majd esetenként, gondozni kell. A függőkert oldalfalát alkotó előnevelt növények hálón érkeztek a millenáris parkba. Miután lepakolták őket a kamionról, fel is szerelték a hálókeretre. A Margit körúttól a millenáris park régi területe felé közeledve szándékosan csökken a növénnyel futtatott terület. Ezzel különleges panoráma nyílik a Rózsadomb felé. Sokkal szélesebb járdát készítettünk, mint ami korábban volt. Tériszony ide vagy oda érdemes körülnézni a függőkert legmagasabb pontjáról, mert egy olyan szögből nézhetünk például a Szélkámán tér felé, ahonnan eddig soha nem láthattuk. Leérve a Margit körútra pedig a következő attrakciót láthatjuk. A digitális vízfüggöny a lecsurgó vízcseppek sűrűségével játszik, így különböző feliratokat képes megjeleníteni. Nagyon sok verziót végignéztünk, növényből, festményből, bármiből, hogy lehet. Amire végül a voksunkat tettük, az is egy interaktív megoldás lett, valamiféleképpen felkelti a járókelő figyelmét, megállásra készteti. Ez a digitális vízfüggöny lett a választás. A vízesés mögötti támfalnak is köszönhető, hogy dombok és síkok váltják egymást a parkban. A különleges térgeometriával ki tudták szűrni a parkból a Margit körút forgalmának zaját. Az a hajtogatott origami forma az, ami végigmegy a park területén, ez az épített elemekben, a betonfelületekben, az épületekben, geometriában jön elő. Ez volt még egy fontos és erős kritérium, hogy ezt vigyük végig a tervezés során.
Mondanunk sem kell, hogy a parkban minden növény élő, még a tetőn és az épületek oldalán lévők is. A parkban található különlegességek egyik legszebb példája ez a több törzsű cseresznyefa. Nem csak erről, hanem számtalan másik növényről is olvashatnak a QR kódok segítségével. Majdnem embermagasak ezek a pampafüvek. A projektben 100 000 növényt ültettek el, és kifejezetten vigyáztak rá, hogy minden megmenthető fát átültessenek, amik mellé további 355 fát telepítettek. A környezettudatosságra ezek az évente 2 családi ház elektromos áramszükségletét fedezni képes napelemek is felhívják a figyelmet, ahogyan meg annyi izgalmas megoldás is, amivel a tervezők azt szerették volna elérni, hogy itt a millenári szélkapuban jól érezze magát valamennyi korosztály.